Én ilyen feladatomnak érzem, hogy akivel aznap találkozok, annak feldobja a napját. Akkor az enyémet miért nem dobtad? Igen, hát a tiédet próbálom, de egyszerűen nem lehet, tehát a tiédet nem sikerül egyszerűen. Láttam egy nagyon jó repjegyet. Szóval üdvözöllek titeket a 2Gen nevezetű csatornákon, ahol két generáció megvitatja a dolgait, és itt van velem Levi. Sziasztok! És itt vagyok én. Sziasztok! Tökéletes. Szerintem túl is húztuk ezt a bevezetőt, ez a helyzet. Mielőtt még belekezdenénk a mai témánkba, igen. Ugye most már ki van 2 rész a csatornánkon, hogyha még esetleg nem láttad, akkor mindenképp nézd meg őket. Milyen visszajelzéseket kaptál az első 2 résszel kapcsolatban, vagy az előző részekkel kapcsolatban? Több visszajelzés is érkezett felém, és a visszajelzéseknek a nagy részében téged dicsérnek. Téged dicsérnek, halál komolyan. Olyan visszajelzések jutottak el hozzám, ahol azt mondták el, hogy korodhoz képest nagyon jól kommunikálsz, nagyon jó tájékozott vagy a dolgokkal kapcsolatban, és jók a gondolataid. Nagyon szépen köszönöm, hogy így gondoljátok. Az én részemre meg annyit mondtak, hogy olyan vagyok, mint a Yoda, a bölcs öregember, aki így átadja a nagy bölcsességet, a tudást nektek, és szívesen. Jó, de hát igazából ez nem baj, mert végül is, tehát hogy ezt én bóknak venném a te részedről, mert hogy igazából ez az alapkoncepciónk, hogy akkor a 2 generáció, 2 külön világ meg. De itt hívnám fel a figyelmet, Yoda 800 éves volt. A forgatáskor. Ja, az még odébb van. Ja, köszönöm amúgy tényleg, aki ezt a visszajelzést adta. Ezzel meglepődtem amúgy. Mert nem tartod magad... Ja nem, hát de egyébként annak tartom magam, csak egyrészt nem szeretem ezt így mondani, vagy nem szoktam mondogatni, hogy így verem a mellkasomat, hogy én milyen értelmes vagyok a koromhoz képest. De jól esik tényleg. Meg tudod, ez olyan, hogy én amikor beszélek, akkor tényleg azt, amit így gondolok, elmondom, meg ahogy gondolom, meg biztos, hogy választékosabban beszélek, mint a korombeliek, de hát ez meg a 10 év YouTube-nak köszönhető, vagy majdnem 10 év YouTube-nak. Igen, az mindenképpen elvitathatatlan, hogy akkor már 10 éve foglalkozok beszéddel, kamerában nézéssel, és ez érződik, látszódik, ez sokat tud segíteni. Igen, viszont nyilván nem az van bennem, hogy akkor én most pont azért, hogy majd ezt mondják rólam, akkor nagyon szépen kifejezem magam, hanem hát tényleg ez jön így a kamera előtt, meg hál' Istennek azért nagy részben az átlagos hétköznapokon is. Nálam egyébként olyan, hogy mondjam, ilyen, nem volt ilyen nagyon-nagyon különös visszajelzés, tehát hogy nem volt ilyen regény arról, hogy ez miért jó, meg stb. De amit kaptam visszajelzéseket szóban, így szemtől szemben, vagy az interneten, az volt, hogy a koncepciónk az nagyon tetszik nekik, tehát ez hogy a 2 generáció beszél egy témáról, és tényleg ezt akárkinek mondtam, vagy meghallgatta a podcastet, vagy stb. Mindenki azt mondta, hogy maga az ötlet az nagyon jó. És ugye az első adást, amikor kitettük, akkor utána kaptam visszajelzéseket, és az is igazából erről szólt, hogy ez mennyire jó lett, meg stb. És olyan emberek is adtak visszajelzést, akikkel nem tudom, így 7 éve nem beszéltem egy szót se, szóval így durva volt, hogy ők is így meghallgatták és tetszett nekik, úgyhogy ja, összességében tényleg nagyon szépen köszönjük, mert örülünk, hogy nektek is tetszik, mert hát mi is azért kezdtük el, mert úgy gondoltuk, hogy ez egy jó koncepció és jó ötlet lesz. Igen, mégiscsak 2 különböző generáció vagyunk, te iszod itt a szörpöt, én meg iszom itt a kávét, úgyhogy látszódik külsőleg is és belsőleg is, hogy máshova tartozunk. Viszont kezdjük el a témánkat. Igen, csak érdekes témákkal indítottunk befele. Föltenném neked a kérdést, hogyha te mondjuk megnézed az Instagram profilomat, ahova kiszoktam tenni a fényképezőgéppel készült képeimet, hogyha azt mondjuk végig pörgeted, akkor milyen életet társítasz hozzám? Mi az, ami ott kitűnik neked? Hát azzal kezdeném, hogy erre sokkal tényszerűbb választ tudnék adni, hogyha nem ismernélek, mert ettől nem tudok sajnos elhatárolódni, hogy egyébként ismerlek, és tudom, hogy milyen ember vagy alapvetően. De megpróbálom. Oké, tehát csak hogyha a képeket nézegeted, akkor... Hogyha csak a képeidet nézem, akkor nekem teljesen az jön le,
hogy te egy ilyen utazó fotós vagy, és a világ, bárhol jársz a világon, vagy az országban, vagy stb., akkor mindenhol megörökíted azt, hogy te ott vagy, és próbálod kihozni belőle a maximumot abból a szempontból, hogy mondjuk ilyen kicsit kreatívabb oldalról megfogni. Szóval most mondok egy példát, hogy mondjuk Budapesten a parlamentet fotózott, biztos vagyok benne, hogy nem is azt mondom, hogy az összes képet, de lenne olyan kép közte, ahogyan még nem fotózták le a parlamentet, vagy ahogyan nagyon kevesen, ebben biztos vagyok. Úgyhogy így nagyjából röviden úgy tudnám megfogalmazni, hogy egy tipikus utazófotós, aki bárhol, mindenhova viszi magával a fényképezőgépet és gyártja a képeket. Nekem teljesen ez jön le. Másnál is ez szokott lejönni, és mondjuk olyas valaki, akivel ritkábban beszélek, és mondjuk felhív telefonon, akkor azt kérdezi meg, hogy Magyarországon vagy? Itthon vagy? Én meg föl vagyok háborodva, hogy persze, én nem vagyok annyit külföldön, mint amennyinek tűnik. Aztán így végig gondolom, hogy ja, de... De ugye ez azért van, javíts ki, hogyha nem így van, mert ugye még beszéltük is, vagy mondtad is, hogy vannak olyan képeid, amik februárban készültek, vagy nem is tudom, amiket még nem rakták ki. Igen, például a marokkói utazásomról szerintem egyetlen 1 vagy 2 darab kép került ki, tehát a sivatagos, marokkói, marakesi, Atlasz hegység dolgok még nem. Szóval, hogyha el is utazol valahova, és ott készülnek képek, azok nem feltétlenül rögtön utána kikerülnek, és ugye, hogyha ezek így egymást, tehát hogy mondjuk kiraksz egyet Spanyolország, utána Marokkó, utána Egyiptom, akkor nyilván úgy néz ki, mintha te most hetente akkor máshol lennél, de lehet, hogy azok fél éve készültek, csak most rakod ki. Szóval ez meg kívülről nyilván ezért lehet fura, mert hogy... Igen, kaptam is egy ilyen kritikát, pont nagyon jókor talált meg. Dél-Spanyolországban, Sevillában voltam, épp egy pálmafa alatt ejtőztem. Nagyon-nagyon romantikus volt a hely, és jött az üzenet, amiben kifejtette az illető, hogy én nem is utazom annyit, én nem is utazok, én csak úgy csinálok a képeimmel, mint hogyha külföldön lennék. De ez hogyan lehet? Bocsánat, ez hogyan lehet megcsinálni? Tehát hogy tudsz úgy csinálni, mondjuk, tehát hogyha Magyarországot nézzük, hogy tudsz úgy csinálni, mintha Sevillában lennél a pálmafa alatt? Tehát ez hogyan kivitelezhető? Nem tudom, mondjuk elmegyek egy Botanic Gardenbe, egy pálmafás helyre elmennék, és akkor ott csinálnék ilyen képeket, biztosan össze lehetne hozni, de így én se tudtam hova tenni ezt a dolgot, és akkor, ha jól emlékszem, annyit válaszoltam, hogy ok. És kaptál egyébként kritikát ezzel kapcsolatosan, ezen kívül, hogy mondjuk te, nem tudom, most átlagos kritikát nézzünk, hogy te miből utazol ide-oda, tudod? Tehát, hogy volt olyan, hogy ezt így felemlegették? Volt, hogy felemlegették, és akkor szépen hosszan kifejtettem, hogy te dohányzol, én nem. Mindjárt évente megspóroltam 300-400 ezer forintot. Az 2 útra már elegendő. Oké. Másik, nem iszom alkoholt. Na, mindjárt évi 150-200 ezer forintot megspóroltam. Az megint egy út. Igen. Nem használok dolgokat, egyéb dolgokat. A benzintas kocsiba azt igen, az muszáj, az egy élvezeti cikk, de mellette nem csak 8 órából áll nekem a nap, hanem mellette vannak a különböző projektjeim, másodállások, előadások, futkozok, mászkálok mindenhova, próbálom csinálni a dolgokat, és hát nem feltétlenül van az, hogy akkor hazamegyek, aztán csak megy a veregetés. Persze. Ja. De hát most könnyű nekem, úgymond, mert se feleség, se gyerek, se család, tehát egyedül vagyok, jóval könnyebb így elmozdulni A-ból B-be, meg főleg így, hogy akkor én utazásról utazásra gyűjtögetek. És nagyon sokan belefutnak abba a dologba, hogy azt mondják, hogy drága az utazás. Meg lehet ezt olcsóban is csinálni. Én nem úgy szoktam utazni, hogy akkor, nagy vágyam, hogy akkor eljussak Párizsba. Nem. Én nézem a repjegyeket, és azt nézem, hogy Sevillában most éppen olcsó a repjegy, akkor azt vesszük meg, és akkor oda megyek. Mert volt olyan utam is, amikor Észak-Spanyolországba 20 euróért mentem oda, és vissza is. Amúgy ez is érdekes téma, majd erről is egy adásban röviden, nem egy ilyen blogban beszél, nem az, hogy elmond, csak hogy te hogyan szervezel utazást, vagy mi az, ami neked fontos, és mi az, ami nekem fontos szempont mondjuk. Nem jó az utazás, mindenki maradjon otthon. Elég turista van ott kint, nem akarok kerülgetni senkit.
Utálom, amikor ja, és menjetek nyáron, nyugodtan menjetek. Nyáron csak. a legjobb. Amikor csinálnám a képet, és akkor belemegy, belesétál, és Ugye azt már akartam tőled kérdezni, és hogyha már kérdeztem, akkor mondd. Mert mindenkitől meg szoktam kérdezni, aki ilyen fotós, videós, stb. Vagy például YouTube-os korszakban a youtuberektől így megkérdeztem, hogy te mennyire tudod azt elhatárolni, hogyha elmész utazni. Volt-e olyan egyáltalán, hogy te elmentél valahova, és nem volt nálad fényképezőgép? Igen, volt. Most például Dél-Franciaországot jártam be, és nem volt nálam fényképezőgép. Ez volt az első út, amikor úgy voltam vele, hogy akkor kipróbálom milyen nélküle. És ez volt az utolsó, vagy? Igen, és ez volt az utolsó, mert amikor ott voltunk a sólepárlónál, és akkor a horizontig rózsaszín tenger volt, kék éggel, meg pici bárányfelhőkkel, mögötted meg ott volt az óriási sóhegy, fekete kiszáradt fákkal, mint a namíbiai sivatag, csak fehérbe, hát akkor a szívem vérzett, hogy miért nincsen nálam a fényképezőgép. Pont ezt akartam kérdezni, hogy akkor már volt ilyen, legalább kipróbáltad, hogy milyen. Nem, mindenkinek ki kell próbálni. Igen, de hogy... Na ebben például szerintem 2 külön szempontot képviselünk, vagy 2 külön világ vagyunk. Igaz, én még annyi helyen nem voltam, mint te, de azért már én is megfordultam pár országban, meg jó pár helyen, és én, ha jól emlékszem, sehova nem vittem, talán egyszer Horvátországba, ott többször voltam, és egyszer vittem a tengerpartra egy fényképezőgépet magammal, és akkor ott csináltam pár képet, de ezen kívül soha sehova. És ugye még egyszer beszéltük is, amikor voltam Velencében, most augusztusban, és ugye előtte beszéltünk, hogy most vigyek gépet, ne vigyek gépet, stb. Igen, és azt mondtad, hogy vigyek, és akkor én is mondtam, hogy ja, hát jó, meglátom. Nem vittem, végül is. És milyen érzés volt? Nem tudom, én igazából azért mondom, hogy szerintem más szempontot képviselünk, mert nyilván egyrészt te sokkal többet foglalkozol a fotózással, meg hát nyilván... Ez az egyik szakmám is. Igen, és sokkal több éved is benne van a fotózásban, plusz ugye te már sokkal többet utaztál, úgyhogy volt nálad fényképezőgép, tudod. Akár 15 év. Én viszont, én nem tudom, én valamiért úgy vagyok vele, hogy például voltak olyan utazásaim, pont a Velencés is ilyen volt, hogy a telefonommal levlogoltam az egészet, és akkor otthon összevágtam, és akkor van egy ilyen, hát mondanám, hogy kis videóm, de mondhatni egy rövid filmnek konkrétan, amit majd így, nem tudom, évente újra nézek, visszanézek, és akkor az elejétől a végéig videón megvan, hogy hol voltunk, mit csináltunk, miket láttunk, miket néztünk meg, és nekem ez pont elég, mert ez nagyjából mindig 1 percet vett el, hogy elővettem, megmutattam, hogy itt vagyunk, stb. És ennyi. Ha én fényképezőgépet vinnék, biztos vagyok benne, hogy sokkal többet nézném a kijelzőt, sokkal többet gondolkodnék, hogy mit fotózzak, lefotózzam, hogy fotózzam, tudod. És nem tudom, nekem most jelenleg aztán lehet, hogy ez egyszer változni fog, de most jelenleg én úgy vagyok vele, hogy nekem, tehát én nem akarom feltétlenül a kijelzőn keresztül látni az adott épületet, vagy tengert, vagy stb. 2 gondolatom támadt így, ahogy mondtad. Egyrészt volt egy nagyon boomer érzésem, így belegondoltam, hogy oké, elmegyek utazni, abból csinálok képeket, és megmutatok ilyen 20-30-at. És akkor én fotókat készítek, te meg videót készítel. És akkor eszembe jutott, hogy amikor gyerek voltam, akkor szintén ugye jöttek a képek, hogy akkor nézd, erre voltunk, arra azt láttunk, neked meg egy jóval modernebb, vizuálisabb emléked lesz azzal, hogy akkor most végig vlogoltad, és akkor tényleg így csak tartanod kell a kamerát, nem kell figyelned az izóra, a fényekre, a beállításra, meg minden. Viszont ennyi év tapasztalatából én már úgy megyek, és nézek meg dolgokat, hogy cut, és igen, akkor igen. A beállítás az már a kisújban van, és akkor elkészítem, és akkor utána nézegetem, tehát nem vesz annyi időt igénybe. Viszont amikor elkezdtem, akkor viszont mondjuk egy templomnál el tudtam tölteni 1,5 órát. Igen. Most 5 perc elég, és a 90%-ban azt mondom, hogy kiváló képek készülnek. 2. Még egy kérdés, meg egy mondat, aztán tényleg rátérünk a témára, csak egy kicsit elkalandozunk, hogy tehát most jelenleg ez akkor nagyjából úgy néz ki, hogy ott van a fényképezőgéped, van egy, most akkor maradjunk a templomnál, van egy templom, vagy egy híres templom, vagy szép, stb.
kattintasz, tehát beállítod, stb. Csinálsz pár képet, és akkor utána lerakod a fényképezőt, és akkor megnézed. Úgymond a saját szemeddel is, tehát körbemész, stb. Nem, ez folyamatban, tehát hogy maradjunk a templom példánál, megyek, közelítem, már az, hogy az utcába, házak között, hogy akkor kontextusba helyezzem magát az épületet, már az egy kép. Közelebb megyek, megnézem, keresem az érdekességeket, és főleg a régi épületeknél én a kővéséseket keresem, nézem. Egyiptom óta ráment a szemem az elalakú kivágásos kövekre, egy ilyen nagyon régi kőfaragási módszer, ami nagyon stabilitást ad az épületeknek, és ezeket a struktúrákat keresem a régi épületekbe, így Európába, és tökre örültem, amikor ilyen 1400 éves templom alapzatában ugyanezeket megtaláltam, de ugye ezek kikoptak, szóval nézegetem, tehát hogy nem készül sok kép. Mert én például, amikor a velencés videónkat megvágtam, meg kész lett, és akkor nyilván nem akkor, de hogy így utána így mondjuk megmutattam így a rokonoknak, stb. Akkor így pár hónappal rá, így visszanézve, akkor van bennem az, hogy igen, a videóban én itt elmondtam, meg megmutattam, hogy hol vagyunk, meg mit csinálunk, de hogy azon kívül elraktam a telefont, és mondjuk én is több templomban is voltunk ott Velencében, és akkor én is szépen körbejártam, megnézegettem, elolvastam a dolgokat, tudod, és videó meg ez nagyjából úgy jön át, hogy én csak befutottam, csináltam egy vlogot és kimentem, de nyilván nem, tehát hogyha már ott vagyok, ezért mondom, hogy az emlék meg az élmény, amit ad, azt én is ugyanúgy át akarom élni, és én most ebbe a vlogba, meg ebbe a kis emlékbe elrakni videót, tudod, ilyen kis videót. Nekem ez most nagyon beragadt, mert tényleg ez egy telefon kell. Csak nyilván ezért mondom azt, hogy mások vagyunk, mert neked meg a fotó az sokkal jobban az életed része, és neked... Érdekes neked meg a videó. Igen, és hogy te már se tudnád képzelni. Azért kezdtem ezzel, hogy volt-e már olyan, hogy nem vitted. Elképzeltem, de aztán nem jött jó. De ez volt az utolsó alkalom is. Ahogy mondod? Igen. De hogy visszakanyarodjunk az eredeti témára, ugye annyi volt, hogy mint hogyha folyamatosan a világot járnám, és akkor készíteném a képeket, és ugye ez a kép alakul ki mondjuk rólam. És mondjuk megnézem más embereket, a posztjaikat, egy olyan kirakatba futsz bele, amit ők meg akarnak neked mutatni. És én azt veszem észre, hogy az emberekbe nagyon nagy feszültséget kelt az ilyen képeknek a nézése, és motiválja őket arra, hogy csak azért én is megmutatom, hogy én is érek valamit, hogy csinálok, készítek, alkotok, megyek, megcsinálom. És nagyon sok olyan baleset van ilyen fotospot helyeken, amikor túlságosan merészen, bátran próbálják utánozni a másokat, képeket készíteni, és potyognak lefele a szikláról. Tehát én itt azt látom, hogy akkor egy olyan ábrándot kergetnek az embereknek egy része, ami nem valós. Vissza szerettem volna kérdezni. Igen? Egyébként, hogy én elmondtam, hogy a te profilod alapján én mondjuk mit látok, vagy mit látnék igen? Külső szemmel. Kíváncsi vagyok, hogy te, az én profilom, sztoriaim, megjelenéseim alapján te mit gondolnál rólam? Hát nehéz külön rakni, mert ugye, ahogy te is mondtad, hogy akkor ismerjük egymást, tehát tudjuk a hétköznapi dolgainkat, meg az a dolgot, amit kirakunk a kirakatba. Én úgy érzékelem nálad, hogy ezeket a felületeket inkább média megjelenésként kezeled, használod, nem az életedet teregeted ki rajta, nem a szennyest, hanem inkább promózás, az eredményeidnek a bemutatása, a sikereidnek a bemutatása, tehát egy ilyen pozitív üzenőfalként kezeled, hogyha én jól érzékelem. Amúgy igen, jól összefoglaltad, igen, én is azt mondanám, hogy ilyen média, most már főleg média megjelenés. Igen, nagyon jól látod egyébként, meg szerintem, ha valaki nem ismer, nagyjából ugyanez jöhet le róla. Csak kérdés, hogy ez jó vagy rossz? Mert most volt a mondatodban egy olyan rész, hogy a sikereimet, meg tehát ilyen pozitív üzenőfalként használom, úgymond. És ez tényleg így van. Viszont mondjuk ugye az én esetemben, amikor YouTube-oztam, és akkor ugye betegségem volt, stb. Ott például nem volt, akkor sem volt olyan, hogy mondjuk arról posztoltam volna,
hogy mondjuk most éppen a betegségemmel kapcsolatban mi van. Egyetlen egy posztom van, vagy hát volt, ugye amíg le nem szedtem őket, amit a múltkor kibeszéltünk. Szóval egyetlen egy posztom volt, amikor megműtöttek, utána raktam 2 posztot, hogy köszönöm mindenkinek a biztatást, meg stb. Mert tényleg akkor rengeteg üzenettel elárasztottak, hogy kitartás, meg stb. És az nyilván nagyon jól esett, és úgy gondoltam, hogy ennyivel tartozok, hogy ezt mindenkinek megköszönjem. Egyébként nem lehet ezt elégszer megköszönni. De hogy ezen kívül szerintem soha nem volt olyan, hogy bármilyen negatív posztot a saját életemből kiragadjak, vagy negatív pillanatot, és akkor azt kiposztoljam. Meg alapvetően én olyan embernek gondolom magam, hogy most ez lehet, hogy hülyén fog hangzani, de tényleg így gondolok magamra, hogy én reggel fölkelek, és nekem bármilyen is a napom, vagy bármilyen élethelyzetben vagyok éppen, én ilyen feladatomnak érzem, hogy akivel aznap találkozok, annak feldobjam a napját. Akkor az enyémet miért nem dobtad? Igen, hát a tiédet próbálom, de egyszerűen nem lehet, tehát a tiédet nem sikerül egyszerűen. Láttam egy nagyon jó repjegyet. Karácsonyra Jézuskának írjuk. De akkor már nem érek rá, majd későbbre. Szóval soha nem volt, vagy hát pont erre próbálok törekedni, és szerintem ezért van az, hogy mondjuk így a social médián sem, vagy nagyon ritka, amikor valami negatív dologgal összehozható videót, vagy képet, vagy valamit posztolok, tudod? Szerintem. Most az a gondolat van a fejemben, hogy a médiafogyasztók, hogyha így mondhatjuk az embereket, az átlag embereket, ők különböző érzésekkel vannak megtöltve, és akkor úgy mennek, szörfölnek az interneten, hogy boomerosan mondhassam, és ugye az algoritmus fel tudja őket rakni egy-egy hullámra. És hogyha mondjuk egy ilyen depis fázisban vannak, és mondjuk görgetnek, és mondjuk olyan tartalmakat látnak, amik ugye csatolnak az érzéseikhez, az algoritmus bele tudja őket rakni ebbe a depis fázisba. Amit szerintem nagyon veszélyes. És hogyha jó kedved van, akkor meg ezeket a tartalmakat fogod látni. És nekünk embereknek nagyon fontos lenne megtanulnunk használni végre a közösségi médiát, tudatosan használni a közösségi médiát. Tehát, hogyha ilyen depis kedvünkbe is vagyunk, akkor konkrétan, célzottan olyan tartalmakra keressünk rá, és olyan tartalmakat fogyasszunk, ami ebből az állapotból kirángat minket, megváltoztat. És itt a tartalomgyártóknak is fontos szerintem az, hogy akkor ezeket elkészítsék és úgy közöljék. De ugye mindenre igény van, tehát a depis tartalomra is igény van, a pozitív tartalomra is igény van, és itt az algoritmussal van nekem a problémám, hogyha a depis vagyok, akkor azokat fogja nyomatni, és nem pedig az, hogy akkor ebből ki ráncigáljam. Ugye ezt akartam mondani, hogy az érmének 2 oldala van, meg én azért mondtam el a saját példámat, hogy én azért nem posztolok, vagy ilyesmi, mert nyilván mindenkinek vannak problémái, de mindenkinek a saját problémái a legnagyobbak. És emiatt én egyáltalán nem is... Tehát én nem akarok senkit lehozni az életről, tudod, semmivel. Viszont ugye az érmének 2 oldala van, és ahogy mondtad, az úgy tökéletes volt, hogy mindenre van kereslet, vagy mind a 2-re. És én például személyes példát tudok mondani, én például rengeteg zenét hallgatok. Most Spotify-on ilyen 1030 a kedvelt zenémnek a száma. És viszont annak a 90%-a az tehát hogy meghallom, és akkor egyből elkap egy jó hangulat, tudod. És olyan zeném nincs is, vagy olyan zene nem is hallgatok, ami így lehozna az életről. Inkább azt mondanám, hogy emlékek fűznek hozzá, és amikor elindul a zene, akkor így tudod, egy percig így visszagondolok, mondjuk egy illetőre, és ennyi. De attól függetlenül nem bedepressziózok egy zene miatt, csak egy ilyen melankolikus hangulatba rak, és ennyi, tudod. De attól függetlenül hallgatom, mert attól függetlenül meg mondjuk szeretem a zenét, meg jó visszagondolni arra az emlékre. És mennyi olyan ember van szerintem, de az ismerősi körömben is, akik meg mondjuk ilyen, és ezt nem értem, és nem is kell megértenem, mert mindenki más, de hogy mennyi olyan ember van, aki mondjuk olyan zenét, olyan videót, olyan bármit, olyan filmet, sorozatot néz, ami lehozza az életről. Tudod? Az is hasznos tud lenni, de csak mértékkel.
Mert hogyha ott vagy egy szakításnál, megtörtént a dolog, benn vagy abban a mély fekete gödörbe, ahova mindenki kerül, és addig nem tudsz onnan kimászni, amíg le nem érsz az aljára. És mondjuk egy ilyen depis napos zenehallgatás, vagy egy filmnézés tud akkora lökést adni, hogy akkor ebből az állapotból kiráncigáljon. Tehát én hasznosnak tartom azt, hogy mértékkel, de fogyasszunk ilyet, azzal a céllal, hogy ezt az állapotot megváltoztassuk. Igen, csak ez a lényeg, hogy ha úgy nézzük, akkor ez egy segítség, tudod? Tehát bármilyen trauma vagy rossz dolog történik, igen, hogy ez egy segítség tud lenni, de az nem segítség, hogy hetekig belerángatod magad ugyanabba, tudod? Tehát, hogy az nem fog segíteni, vagy most nem hetekig, mert van olyan dolog, ami hetekig eltart, hogy rosszul esik, de hogy, tehát, hogy például, amit én mondtam, hogy meghallok egy zenét, ami egy emlékhez fűz, és elmondtam, hogy attól függetlenül nem kap el egy rossz érzés. De nyilván emlékeztet arra, mert valamiért, de hogy biztos vagyok benne, hogy rengeteg olyan ember van, aki mondjuk meghall egy zenét, és akkor egyből az emlékek, és akkor tudod, és akkor eszébe jut mondjuk egy szakítás után, hogy fú, hát akkor itt szar minden, mert ez volt a kedvenc zenéje, meg stb. Tudod. Szakítások után én tudod, melyik sorozatot szoktam nézni? Jaj, na, ajánlj valamit, légy szíves. Kalifornia. Ezt hallottam már, de persze, nagyon régi. Az X-hatás csávó van benne, a David Duchovny, nem tudom, hogy ejtik a nevét. És ma már nem lehetne leforgatni ezt a sorozatot, mert nem túl PC. A nők ábrázolása elég érdekes. És ez a sorozat arról szól, hogy akkor a főhős végig megy minden nőn, aki elébe esik, de én nem is ezért nézem ezt a dolgot, hanem azért, mert a főhős mellette szerelmes. És folyamatosan próbálja visszaszerezni, de mindig valami balul sül el, és én akkor olyan terápiának szoktam használni ezt a sorozatot, hogy akkor helyettem ő szenved. És akkor nézem, és akkor átvetítem, hogy akkor igen, én is szenvedek, de most akkor szenvedjen ő, és akkor ugyanazokat a hibákat elköveti évadról évadra, és ez az ilyen kis terápiám. Ugye ez érdekes, mert nekem például a zene felel meg sőt, igazából az a legnagyobb terápiám, ha úgy nézzük. Mármint, hogy amikor én írok zenét, én csinálok zenét, és nekem is több olyan zeném van, ami mondjuk egy szakítás utáni időszakban született. Akkor a legkreatívabb az ember. De tényleg egyébként, de attól függetlenül viszont teljesen más stílusban, teljesen más mondani valóval születtek meg. Egyébként ebben még soha nem gondoltam bele eddig, de most, hogy így mondtad a te feledet, így elkezdtem rajta gondolkodni, hogy nekem valószínűleg ez azért segít, mert ezzel is elterelem a figyelmemet. Mert az, amíg mondjuk leírok egy szöveget egy szakítással, szomorú dologgal kapcsolatban, addig még addig még benne vagyok abban. De az kell is ahhoz, hogy egy jó szöveget vagy meg tudjak írni, vagy ki tudjam írni magamból őszintén, ahogy éppen érzem magam. Viszont utána a munkafolyamat, ami utána jön, az a sok nap vagy hét akár, az meg már teljesen kikapcsolja bennem ezt, és nem úgy gondolok erre, hogy ez azért született, mert mondjuk egy szakításon estem át, hanem hogy itt van egy szöveg, és ez fú de jó fog szólni, fú de jól hangzik, stb. És akkor átveszi a munkafolyamat, és mivel ez eltart elég sok ideig, ezért a végén már igazából nem is érzem azt, hogy ez még nekem így fájna, vagy szomorú lenni. Hát, hogyha belegondolsz, rengeteg előadó művész zenébe dolgozza fel a traumáit, tehát nézd meg Eminemet. Igen. Szóval ezért mondom azt, hogy és nyilván mindenkinek más ez, ahogyan feldolgozza, vagy amiben feldolgozza, csak mindenkinek legyen valami. Igen, de probléma szerintem ott van, amikor mondjuk egy ilyen traumát úgy dolgoz fel, hogy teleposztolja a közösségi médiát szomorú dolgokkal, éppen aktuális érzésekkel, képekkel. Mondom ezt én, aki szintén csináltam még régebben, akkor ugye nem tud, amikor benne van az ember, akkor nem tudatosul benne, hogy amit csinál, az éppen milyen hatással van, csak hogy ez a gondolat megfogott engem, akkor megosztom, de hát ugye ez egy depis gondolat, tehát hogy egy pár évvel később visszanézem, mondom, bazd meg, atya, úristen, mi az, amit kitettem. Tehát itt megint arra szeretném felhívni a figyelmet, hogy nem tudjuk a közösségi médiát használni. Hát nem.
De például most zene, tudom, hogy mindig a zenével jövök, bocsánatot kérek, csak nekem az a szívügyem. De például zenében én szerintem így konkrétan kimondani, hogy szomorú szöveg, vagy részlet, vagy mondat, vagy bármi, én nem mondanám, vagy én nem annak mondanám, én inkább azt mondanám, hogy szép sorokat írtam mondjuk, vagy olyan zenéket szeretek, amikben szépen meg van fogalmazva mondjuk egy szomorú, alapvetően szomorú dolog. Mert szerintem különbséget lehet tenni aközött, hogy ha valaki ténylegesen posztol arról, hogy itt vége van a világnak, mert elhagyott, tudod? Mert ez tényleg az, hogy te szomorú vagy, és akkor ezt kiadod, és ezt kiposztolod, hogy te most szomorú vagy nagyjából. Meg más az, amikor én mondjuk egy szövegben leírok 2 olyan sort, ami erre utal, csak én ezt szépen megfogalmazom, mert nem akarom azt, hogy más lehozzak az életről, hanem akkor más, aki meghallgatja, az is inkább ezen a vonalon induljon el, hogy ez szépen meg van fogalmazva. Tehát inkább a támogató. És szerinted az influencereknek mekkora felelőssége van abban, hogy a tartalmaik hogyan befolyásolják a párkapcsolatot? Szerinted foglalkoznak ezzel egyáltalán? Mert itt gondolok arra, hogy kirakják az utazásukat, a ruhákat, az autókat, aztán utólag a történetekből meg kiderülnek, hogy nem is a saját autója, csak bérelte, megy a fényűzés, a jampizás, meg egyéb ilyen dolog, és mégis egy olyan képet vetít magáról, hogy akkor ez jóval pozitívabb. Hogy szerinted hogyan tudnánk ezen változtatni? Hogy... Hát azzal kezdeném, hogy szerintem ez mióta az interneten elterjedt, és már beszéltünk akár a YouTube-ról is, amikor a YouTube korszak volt, és még a TikTok tervbe se volt nagyjából. Már ott is ez volt, hogy ez most kinek a felelőssége, hogy most ez, mert tudod, itt mindig lehet valakire mutatni. Tehát egy influencer tud mutatni arra, hogy én ezt kiraktam, de te meg ne vedd fel, tudod. Majd, hogy tehát ami nem a te inged, azt ne vedd magadra, tudod. De nyilván akkor a néző meg azt fogja mondani, hogy hát de te raktad fel, és akkor itt elkezdődik ez az XY-ra mutogatunk, hogy de nem az én hibám, hát miért nézi meg, vagy miért így fogja föl. Az egyik kedvenc példám erre, hogy akik például pont ez az utazás, meg nem tudom, Dubajba ilyen luxusautókban ülnek, és akkor nyilván 99%-ban ezek bérelt autók. Egyrészt, hogy akkor jön az, hogy hát de azért a bérlés se olcsó, ez egyik kedvenc indokom, tudod? Mondjuk én ott tudnám elképzelni mondjuk ebben az esetben a tartalomgyártónak a felelősségét, hogy mondjuk a videó leírásába odaírja, hogy ezt az autót én béreltem, ez nem a sajátom. Ez a videóval mondjuk az a célom, hogy akkor bemutassam, hogy mennyire jól éreztem magamat, mondjuk ez legyen leírva. Jó, tudom, a videó leírás nagyon kevesen nézik meg olvassák el, mert mindenki a 8 másodperces dopamin szintjét akarja feltornászni, és olvasni már senki se olvas. Ja, róka fogta csuka. Ja, csak nem tudom, ezért mondom, hogy ebbe, tehát egyrészt mindig találnak valamit, amiben bele lehet kapaszkodni, tudod, amiben bele lehet kötni, hogy ez nem is a te autód, ez bérelt autó, de hogyha bérelt autó, akkor minek rakod ki? Tehát tudod, ez a végtelenség mehetne, ezért mondom, hogy van felelősségük, ja igen, és akkor amit még szoktak mondani, hogy hát ők ezt nem azért rakják ki, hogy irigykedjenek az emberek, hanem azért, hogy motiválják arra az embereket, hogy ők is elérhetik ezt, vagy ők is meg tudják ezt csinálni. Ami tök szépen hangzik egyébként, csak a legtöbb esetben ez rohadtul nem így van. Én például rosszul vagyok, és most bocsánatot kérek mindenkitől, de én rosszul vagyok az ilyen life coach motivációktól, tudod. Mert kicsit olyan, mint a horoszkóp, hogy ha valaki hisz benne, akkor ő nagyon el tudja hinni, de ha valaki nem, akkor igazából, tehát szerintem olyan dolgokat mondanak a legtöbb esetben, és biztos van kivétel, de legtöbbször olyan dolgokat mondanak, amiket mindenki tud, csak senki nem mondta még így el neki, tudod. És akkor ott elgondolkodik rajta, és akkor mondja, hogy ez milyen igaz, miközben ezt ő is tudta egész mindig is, csak még soha senki nem mondta ezt így vele szembe. Nekem az a gondolat jutott eszembe, hogy ugye mondtam, hogy mekkora nagy problémát tud okozni akár párkapcsolati szinten is, hogy milyen dolgokat látnak az emberek az interneten, reelsekben, képekben, meg mindenben ezeket a fényűzéseket. És nekem az a hipotézisem, de nyugodtan cáfoljál meg, hogy a ti generációtok hibája az egész. Elfogadom egyébként. De még nem is tudod, hogy miért.
De én már most egyetértek veled, nem kell tudnom, hogy mi. Én arra alapozom ezt a dolgot, hogy azért a ti hibátok, Igen. mert a ti generációtok telefonnal a kezébe született, és folyamatosan megy a 8 másodperces dopamin feltöltés. És rengeteg ilyen tartalmat fogyasztotok, és hogyha én boomerként felmegyek, akkor én olyan tartalmat fogok kapni, amit nagyon sokan megnéztek már. Vagyis amit ti fölpörgettek, hogy akkor az nagyon sokan megnéztétek, nekem is ezek fognak előjönni. És mondjuk, ha azt nézem, hogy a környezetemben rengeteg olyan középkorú ember van, aki tök szomorú az életével kapcsolatban, mert nem ért el semmit, rossz a párkapcsolata, nem megy a gyereknevelés, nem tud elmenni utazni, és akkor a képébe kapja ezeket a tartalmakat, hát ott eretvág, és föl tud bomlani egy párkapcsolat. Na milyen okfejtés, mi bazd meg? Ez is emberfüggő, hogy ki hogyan áll ehhez. Mert én például teljesen mindegy, hogy egy ismerősről, egy barátomról, egy rokonomról, vagy egy teljesen ismeretlen emberről beszélünk, én tudok örülni mindenkinek a sikereinek, legyen az bármekkora mértékű. Oké, de te tudatosan állsz neki. Igen. És van egy generáció, aki nem tudta megtanulni ezt a dolgot, csak belecsöppent ebbe a dologba, nem tudja kezelni. Amit többször hangoztattam, hogy nem tudjuk a közösségi médiát használni. És mondjuk az én korosztályom az pont az a fajta, aki nem tudja, hogy micsoda, miért működik, hogyan működik, csak látja a dolgokat, és körbenéz, bakker. Itt vagyok ennyi idősen, és akkor egy 20 éves szakadt autóval mászkálok. Itt meg azt látom, hogy a fiatalok Porsche-val, Ferrari-val, meg mindennel jampiznak. Értem, hogy mit mondasz, meg szerintem ez nem csak a te, tehát hogy ez, nem tudom, ez szerintem mindenkiben benne lehet, mert bármilyen életszínvonalon élsz. Oké, de te fiatal vagy, tehát ezt te még meg tudod, össze tudod hozni, de amikor ott van egy középkorú, amikor pont a középkori válságban benne van a kapuzárási pánikba, és akkor egy ilyen inger éri, az boríthatja az egészet a lépcsőt. De téged például megborít? Tudod bármikor ez, hogy láttál valakit, hogy mondjuk annyi idős, mint én, tehát a 20-as évei elején van, és akkor ilyen autóval jár, meg olyannal, meg ilyen az élet, tehát volt olyan, hogy téged ez zavart? Te, hogyha annyi idős lennék és ilyen lehetőségem lenne, én is ezt csinálnám. Igen. Amúgy meg nem érdekel. Na de igen, de ez a lényeg, hogy most téged sem érdekel, hogy ki mit rak fel. Oké, de én egy eléggé tudatos ember vagyok, igen, aki tudatosan fogyasztja és használja ezeket a dolgokat, de az emberek többsége nem ilyen. Hát jó, csak ugye itt megint az jön, hogy most akkor ezért mondjuk most akkor beszélünk a két generációról, most akkor... Mi szívunk miattatok? Hát nézhetjük így is, de nézhetjük úgy is, hogy az én generációm, vagy nagyjából az én generációm... Irigykedünk, hogy akkor ti ezt meg tudjátok csinálni, mert mi azt néztük... Igen, csak akkor az én generációm felrak az internetre videókat, hogy milyen életszínvonalon élnek, és a te generációd meg ezen... Van az a része, aki mondjuk te vagy, aki ezt tudatosan tudja használni, és nem húzza föl magát rajta, meg nem irigykedik, meg stb. És van az, aki nem így kezeli. De ugye itt most megint az, hogy most akkor ki a hibás, mert akkor az én generáció mondhatja azt, hogy hát, de te hülye vagy, hát miért így veszed le a videót, tudod? Vagy miért így indulsz neki, miért így gondolkodsz? Hát ugye, szerintem ebben az van benne, hogy szintén ugye más generációk vagyunk. Tehát az én generációm ugye a rendszerváltás, amikor a nyugati kultúra bejött Magyarországra, teljesen más világba élt. Ti ebbe úgymond beleszülettetek, máshogy kezelitek. Nektek természetes, nekünk újdonság volt, és máshogy értékelitek a dolgokat. És szerintem a mi korosztályunk az nem természetesnek veszi, ahogy ti, ezeket a dolgokat, és kevesebb lehetősége volt dolgokra. Tehát akkor nem volt lehetőség arra, hogy 20 euróért elmenjek Spanyolországba meg vissza. Akkor ez nem volt. És van bennünk egy irigység, féltékenység szerintem, hogy nektek ez már adatott. Nekünk nem. Ja, és szerintem az irigység az egésznek az alja, vagy az alapja. Ja, hát ezt megértem, meg ez elképzelhető, csak ugye erről meg nem mi tehetünk, hogy a világ változott, tudod. Tehát, hogy most ez... Igen, baromira nem. És a következő generáció, aki utánatok jön, és a mesterséges intelligenciával, meg robotikával megturbózva, repülőautókkal megy a Marsra, akkor meg azt fogjuk fikázni, hogy bezzeg az én időmben. Igen, akkor meg majd én irigykedek, hogy én is akartam volna menni a Holdra, tudod, egy pár száz euróért, vagy nem tudom mennyibe fog kerülni, vagy pár ezerért, de nem volt még ilyen, úgyhogy ez
Ez nem baj szerintem, meg szerintem ez mindig volt az emberiségben, hogy az előző generáció, tehát amikor jött valami új dolog, akkor ők irigykedtek, hogy régen ez még nem volt. Igen. És ez mindig így volt szerintem, meg így is lesz mindig. És hát az egészről a konklúzióm az, hogy még mindig már sokat szó mondom, hogy meg kell tanulnunk használni a közösségi médiát, az ott fellelt tartalmakat a helyén és kontextusába kell kezelnünk. Az, hogy amit látunk egy kirakatot, az még nem biztos, hogy a valóság, ne vetítsük rá a saját életünkre, és higgyük el azt, amit mi elértünk, az igenis számít és fontos, és egy hatalmas nagy lépés tud lenni. Mert nem biztos, hogy a másik ember ezt meg tudná tenni, vagy ugyanebben az élethelyzetben ezt el tudta volna érni, lehet, hogy hamarabb elvérzik. Most pedig akkor én egy kis life coachingba átkapcsolok. Nem, azért annyira mélyre nem fog menni. De igen, meg kell tanulni mindenkinek a social médiát kezelni, aki részt akar benne venni. Mit mondtam? Viszont hát ezt, ahogy mondtad, sehol nem tanítják, meg senki nem fogja megtanítani. Én szerintem ez egy önfegyelem, önfejlesztés és önismeret. Ez a legjobb szó rá, igen. És ezt csak saját magadtól fogod tudni megtanulni, hogy neked hogy esik jól, mi esik jól, amit te mondasz a másiknak, vagy ahogy lereagálod, az neked is jól esne elfordított helyzetben. Szóval meg kell tanulni mindenkinek, aki részt akar venni a social médiában, a social médiát, hogy azt hogyan reagálja le, például azokat, amikről ma szó volt, az ilyenfajta videókat, hogy erre hogyan kellene reagálnia, de nyilván mindenki más, és erre nem lehet egy általános jó megoldást találni. Mindig lesznek, akik máshogy csinálják, és ezzel nincs is baj, ezért szép az emberiség, mert ilyen színesek vagyunk. De igen, ez egy önismereti folyamat, az biztos. És azt se feledjük el, hogy bárhogyan is élünk, és látjuk a másikat, hogy ő jobban él és irigykedünk, van a környezetünkben olyan ember, aki a mi életünkre irigy. Ez szép. Erre már nem is akarok semmit sem mondani. Ez tökéletes végszó volt. Szóval, hogyha tetszett nektek az okfejtésünk, akkor iratkozzatok fel a csatornára, itt lent megtaláljátok a linkeket hozzá. Én Baxter voltam. Én pedig Levi. Találkozunk a következő videóban. Sziasztok!